La civilisation hongroise est une civilisation qui a ses racines en dehors de l'Europe. Notre histoire commence en Asie centrale, derrière l'Ural. Donc, ce peuple nomade et guerrier a finalement s'est installé et a occupé à peu près l'endroit où la Hongrie se trouve jusqu'au début du XXe siècle. Notre langue est une langue insulaire. On n'a pas des parents linguistiques en Europe, sauf le finlandais et l'estonien. Jusqu'à la Première Guerre mondiale, jusqu'en 1918, vous avez cette Europe dominée par les empires. L'Empire des Habsbourg, l'Empire ottoman dans les Balkans et l'Empire russe en Europe de l'Est. C'est le traité de Versailles et de Trianon qui essaie d'établir de nouvelles frontières en Europe de l'Est sur les débris des empires décomposés, défaits dans la Première Guerre mondiale. Le grand perdant en Europe de l'Est, c'était par exemple la Hongrie. Une bonne partie de la population hongroise s'est retrouvée dans les États voisins. Cette contestation des frontières a été exploitée par l'Allemagne après la venue au pouvoir d'Hitler en 1933. Hitler cherche des alliés à l'Est, les mécontents des frontières de 1919, et il en trouve. Il permet à la Hongrie de récupérer la Transylvanie. 1945, la fin de la guerre, vous avez à nouveau des modifications de frontières. Milyen csonka ma a hold, az éj milyen sivatag néma, milyen szomorú vagyok én ma, milyen csonka ma a hold. Minden egész eltörött, minden láng csak részekben lobban, minden szerelem darabokban, minden egész eltörött. Fut velem egy rossz szekér, utána, mintha jaj szó szállna, félig mély csönd és félig lárma, fut velem egy rossz szekér. Igen. Hát Magyarországon ugye 3 évig, 45 és 48 között egy demokratikus államforma létezett, koalíciós demokratikus, sokpártú államforma létezett. 48-ban a Rákosi féle rendszerben, ugye a sztálinizmus 48-ban kezdődött Magyarországon, és tulajdonképpen ennek a kemény formája, totalitárius formája 53-ig, vagy mondjuk úgy, hogy 56-ig tartott. A fordulat egyik persze a másikra következett be, úgyhogy nem nagyon tudták, hogy milyen jövő vár az emberekre. Aki tudott, menekült, de a lakosság javarésze itt maradt és átélte a sztálinizmust. Budapesten ez roppant nehéz és kemény diktatúrát jelentett különféle okokból. Ugye a kirakatperek kezdődtek, amelyekkel szemben állásfoglalást vártak el. Így működött a rendszer. Les procès venaient des désaccords à l'intérieur du parti,
sur la politique menée par l'URSS ou par les dirigeants eux-mêmes. Et les premiers grands procès ont quand même eu lieu dès que le plan Marshall, en 1946-47, a proposé une aide économique à toute l'Europe. Et c'est Staline qui a mis le holà en y voyant les débuts d'une colonisation américaine, colonisation économique de l'Europe. Par conséquent, ça a été la cause des premiers procès. Et c'était toujours pour trahison, pour non-alignement sur la politique soviétique, etc. Érzékeltették az emberekkel, hogy mennyire fölöslegesek, és hogy milyen közel, bármikor bekövetkezhet az a pillanat, amikor egyszerűen megsemmisítik, elviszik, ugye bármi történhet, megtörténhet velük. Hogyne? Első feleségemet például 1 évig tartották börtönben, mindenféle vádemelés, indok nélkül. Különböző munkahelyeken. Budapesten lezajlott a kitelepítés, ami azt jelenti, hogy a polgároknak, vagy arisztokratáknak, vagy egyéb nem kívánatos elemeknek minősített személyeket egyszerűen a lakásukból elvitték és kirakták valahova vidékre kényszermunkát végezni, a lakásokat pedig betelepítették olyan emberekkel, akik nem voltak a nagyvárosi élethez, és főként és elsősorban az ilyen nagyobb szabású lakásokhoz, és az ilyen fajta ehhez tartozó városi élethez hozzászokva, mint amik ezek a lakások. Ez azért fontos megjegyezni, mert így kezdődött el a város, Budapest romlása. En 1956, nous avons deux choses importantes. Le 20e congrès du Parti communiste en Union soviétique et l'insurrection en Hongrie. Le nouveau chef du parti, après la mort de Staline, déclare au congrès, devant tous les communistes présents, complètement médusés, que le grand génie de l'humanité, le camarade Staline, celui qui était infaillible, c'était comme le pape, infaillibilité totale, eh bien le grand génie de l'humanité était en fait un criminel. Donc on entre à ce moment-là dans une phase de pluralisation de ces régimes. Et ça a tout de suite donné en Hongrie une explosion, un soulèvement démocratique. Donc les Hongrois étaient des gens qui, au fond, n'avaient pas les faveurs du monde communiste. Et du coup, le pays se sentait plus persécuté que d'autres. L'Église y était encore puissante. Et on a pu croire que la révolte des ouvriers avait été manipulée par l'Occident et par l'Église, ce qui n'était pas le cas. Simplement, l'Église y a participé parce qu'elle n'avait pas été domestiquée dans ce pays-là. Donc c'était une révolte, j'allais dire, complète d'une société contre un régime qu'elle abhorre. Là, les Hongrois se sont vraiment révoltés. Ils ont fait appel à l'ONU. Les Soviétiques sont intervenus avec les chars. Il y a eu au moins 2000 morts. Les Soviétiques ont voulu montrer qu'ils restaient les maîtres. Alors, les Soviétiques ont dit que c'était des fascistes qui voulaient prendre le pouvoir en Hongrie. En fait, les Hongrois voulaient simplement un régime plus libéral et ils ne voulaient plus de la mainmise soviétique. 17 juin, coup de tonnerre. Le ministère hongrois de la Justice annonce Imre Nagy, Pálma Léter et 2 de leurs complices ont été condamnés à mort par le tribunal du peuple. La sentence est définitive et sans appel. Imre Nagy et Pálma Léter ont été exécutés. Le monde est stupéfait. Én ugye 56-ban minden esetre másképp éltem át, mint sokan mások, akik kimenekültek, vagy akik harcoltak a forradalomért. Én magam akkor már elhatároztam, hogy író leszek. 27 éves voltam, és teljesen világos volt, hogy egy idegen nyelven nem kezdhetek el írni, tehát maradnom kell ott, ahol a nyelv, ahol az anyanyelvemet beszélik, és az anyanyelvemen írhatok.
uralom ellen, tehát a totális diktatúra ellen, de ez a népfölkelés csak úgy jöhetett létre, hogy meglazultak a belső politikai viszonyok és erők. Hát, nem ajánlom, hogy kipróbálj. Hát, volt akkoriban egy budapesti vicc. Az úgy hangzott, hogy mi a különbség a kommunizmus és a nácizmus között. A válasz az volt rá, hogy annyi, hogy a sárga csillag a kommunizmusban mindenkire vonatkozott. Elviselhetetlen, mert tulajdonképpen a totalitárius diktatúra az kiszorítja az embert önmagából. Hát az a dinamika, amivel a totalitárius diktatúra jár, előre elképzelt, előre létrejött szerepeket kínál az embereknek. Ezek a szerepek, ezek igen gyakran egyáltalán nincsenek összhangban az illetőnek a személyiségével. Így történik aztán, hogyha a totális diktatúra véget ér, összeomlik, akkor az emberek, akik a saját életrajzukat próbálják megszervezni, áttekinteni, egyszerűen nem ismernek önmagukra arra a személyiségre, akivé a totális diktatúrában válniuk kellett. És ez egy igen érdekes pszichológiai folyamat, amelyet leginkább most, amikor az egész Kelet-Európa előtt ugye megnyílt a szabadság, a demokratikus világ. Hát ez különféle, minden embernél másként fordult elő, ugye minél dinamikusabb a diktatúra, a totális diktatúra, annál gyorsabbak és annál átfogóbbak ezek a változások. Én megpróbálom, ugye a Kudarc című regényemről esett már szó erről, hogy depuis 1960-61-62, bien que la Hongrie restait une dictature très pesante, mais on pouvait plus en plus voyager plus librement et pratiquement vers la fin des années 80, la frontière entre l'Autriche et la Hongrie était pratiquement inexistante. La seule chose qu'elle les présentait encore, c'est qu'elle était une frontière pour les autres habitants de ce qu'on appelait le pacte de Varsovie, y compris par exemple l'Allemagne de l'Est. Pour eux, ça c'était une frontière, tandis que pour les Hongrois, ce ne l'était plus.